Én odahaza kerestem Kányádi Sándor verses köteteit, tudom, hogy van belőle egy pár, de valószínű elvitték a hozzátartozók. Így egy ilyen 2002-beli az év versei antológiából olvasnák fel tőle verset. Tudjuk, Kányádi Sándor most halt meg 2 napja, mondták a hírekbe, erdélyi magyar költő, Kolozsváron élt, Kossuth díjat is megkapta. Itt egy, csak egy részletet olvasnék föl, a levéltöredékek, itt édesapjáról, az édesapja temetéséről emlékezik meg, ő is már megöregedve. Olvashatom? Kedves édesapám, bocsássa meg jelen levelemben, amiért tegezni merészelem. Mentségemül egyedül azt szolgáljon, hogy magam is elmúltam 53, s akit nem láthat soha a földi szem, magát a fönnvalót is tegezem. Magát se láthatjuk-e földön már soha, nem lesz hozzánk édes többé se mostoha. Mint egy költő írta volt, nem gyúl ki halvány furcsa mosolyod, vagyogatunk tovább a tudatom, hogy a politikába nagy a forgalom. Egymásnak adják a kilincset és a szót, buzgolkodnak politikusok, hogy mire jutnak, tudni nem lehet, gyártódnak újnál újabb fegyverek, de békés szándékú végtisztesség tevés céljából bár 5 vaktölténre és 5 kiszolgált puskára már nem futotta a szövetséges, mint annyiszor viharos, véres történelmünk során most itt csak mézes, mázas szavakkal szeretett, s nem küldött fölmentő sereget. De ne bántsuk az ígérettevőt, a tegnap még nagyhatalmú tábornok mára 5 puskának s 5 vaktölténynek sem volt már ura, kukoricát szedni küldték el falura. Elszomorító volt, ahogy szemlesütve sikertelenségét későbben elismerte. S te mintha tudtad volna, hogy minden igyekezet meddő marad, ezért sortüzet már jó előre megszegődted, egy liter pálinkát adtál a tisztelgőnek, falunk egyetlen puska tulajdonosának, de ő tisztességből vállalta, bár tudta másnap, szinte biztosra végleg búcsút mondhat a vadász engedélynek. Köszönöm szépen. Tudnélik. Itt ugye díszlövést kellett volna leadni, arra lehet következtetni, de senki se vállalkozik erre. Ez az egy fegyverrel rendelkező is tudta, hogy már másnap megvonják tőle a vadász engedélyt. Na csak, ezt őrá való Kányádi, én nagyon szerettem a Kányádi verseket mindig. Egyszerűek, érthetőek voltak. Engem, én hozzám mindig az állt közelebb. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy ezt elmondhattam ráemlékezve. Kovács Péter, Skorpió, tükör. Nézem az arcot, mely velem szembenéz, felismerni magam benne néha oly nehéz.
Elmélyült ráncok, kékes hajszálerek, elburjánzó szemöldök alatt savószínű szemek. A 60 feletti évek kegyetlen nyoma, az idő, mint szobrász, olyan mostoha. Így látnak mások, ha rám tekintenek, s nem látják a lelket, mely ott belül rekedt. Hisz szívesen adnám a sebészkése alá, ha néhány évvel megfiatalítaná. Mert ifjú még a tűz, mi bennem lobog, ne bácsizzanak hát a tündérlányok. Nézem az arcot, ki ez az idegen? Hová lett a csillogó, színjátszó szem? Mi ez a vékony csík a csókos ajkak helyén? Ez egy ráncos gúnyrajz, hát ez volnék én. Nézem ezt az arcot, s fel sem foghatom. Miért üs csúfot velem a feltámadó álom? A féreg, ami kirágta arcomból a szépet, szegény lelkemet miért hagyta épnek? Ha volna annyi pénzem, mint a nyuszis vénembernek, még talán el is hinném, hogy igazán szeretnek. Ki meri mondani hát, a pénz az nem boldogít, a szemétre vethetném, e tükör összetört darabjait. Köszönöm szépen. Két héttel ezelőtt Kertvárosban jártunk. Évek óta már van ez a kapcsolat a Cinke program és a kertés csapat között. Rendszeresen meg szoktak hívni bennünket arra, hogy részt vegyünk ezeken a programokon, és olvassuk fel a pályamunkákat, amik beérkeztek, versek, valamint arra is felkértek nem csak bennünket, hanem országosan minden írót költőt, hogy megadott 5 szóval írjunk verseket. Most idén a téma érdekes volt, mert a többszörös jubileumot ünnepelnek. Egyrészt a Csorba Győző könyvtár 50 éves lesz, másrészt pedig a kertés csapat és ez a verseny, amit minden évben Tallász Marika szokott megnevezni ezt az 5 szót és kiírni ezt a programot. Az most már 10. éves volt idén, és hát erre születtek pályamunkák, aminek felkérem először is a Zsókát, hogy mondja el, mert az övé volt az egyik közönségdíjas vers, ami erre a felhívásra született. Pap Erzsébet, felvonulás. Rágondolok, micsoda jó leső derű. Boldogság tölt el most is, ez oly nagyszerű. Gyermeklétem öröme volt e nap nekem, még ma is itt bizsereg érzékeimben. Május 1-i felvonulás, na hát, hallom a zenét és a hangszórók hangját. Tribűn elé érkezik, Mecseki bányák, Újhegyi üzem, szeretettel fogadják. Harsány és fergeteges taps következett, kis szívem egyre gyorsabban verni kezdett. Anyukám oldalán lépést tartva vele, csodás emlékek maradtak így mellette. A brigád tagjai közösen lépkedtek, és békésen, kedélyesen beszélgettek. Sokuknak kezében zászló és lubbalom, a venet vidám volt, nagyszerű, bevallom. Ezután nagy megújulás következett, ez az ünnep most más helyzetet teremtett. Sétáltak, majálisoztak az emberek. Vajon szép élmény maradt a gyerekeknek? Köszönöm szépen. És rendkívüli meglepetésemre, mert nagyon-nagyon erős mezőny volt, és én biztosan nem így döntöttem volna, de az én egyik versem lett az első helyezett, amit itt most szeretnék felolvasni. Várkonyi Judit, jubileumok. 50 év, meg annyi boldog mosoly, könny és derű. A könyvvel közösen töltött idő álomszerű. Belefeledkezni, ismeretekhez jutni jó, s szívmelengető képek tengerén ring a hajó. Az olvasás öröme nagy ünnep a léleknek, agyunk összes szegletében szép emlékek élnek. Minden féltett, mély gondolat, újabb megújulás, felejthetetlen érték, bensőnkbe égett tudás. A könyvtárak illata mámorító aroma, pergament vélni ujjunk alatt, maga a csoda. Ódon kötetekből, sűrűn agyonlapozgatott, szamárfüles művekből áradó, becses szagok.
Nemes évfordulók összetartozást jeleznek, még akkor is, ha néha nem vagyunk bűntelenek. S minél több esztendőt számlálunk majd együttesen, annál több boldogság ülepedik a szíveken. Ez jó, ugye az a mikrofon. Ugyan, igen, ez jobb így. Nem kell, ez a kézi. Ez egy csapkodta megszokás. Én már a múlt években is gyereknap tájékán való összejövetelünk alkalmával készültem gyerekekről, vagy gyerekekhez szóló verseimmel. Most ezt, de ugye más programok voltak. Ezt már az előbb elmeséltem ott a szendvicses asztalnál, hogy én a katonaságtól leszerelve apáméknál éltem Hódmezővásárhely határába, kint Tanyán. Na most ezek a tanyák, tanyaközpontok vannak. Ez is a várostól 18 kilométerre, Külső Erzsébet volt a neve. Itt bolt, tejcsarnok, olvasókör és iskola volt. Na most az iskolának a pedagógus házaspár, ez ott lakott szolgálati lakásban. Ők is tartottak, mert általában a feleség nem volt pedagógus, csak a férj. Ők is tartottak baromfit, volt aztán az őket megelőző, azok még disznót is ízlaltak. De mindegy, nem is ez a lényeg, hanem a kisfiúk egy 3-4 év körüli, mi ott a mitanyánkót legközelebb az iskolához, ez minden nap jött ez a gyerek hozzánk, mert apámnak az udvara az egy nagy udvar volt, nagyon sok állattal. Tehát a gyerek, általában a gyerekek szeretik az állatokat, és az állatok közt érzik jó magukat. Most ez egy ilyen 4 versikéből álló versciklus. Robi. Ez a neve ugye a gyereknek, tehát magának ennek a versemnek is, Robi. Jön a tanítójé kisfia Robi, a tanya bejáron befelé, észrevette öreg kutyánk a Bobi, s már is farksóválva fut elé. A bejáró derekán találkoznak, egymást boldogan üdvözölve, különös táncot járnak, ugrándoznak, és lelehuppannak a földre. Miután vége a játszadozásnak, együtt jönnek megkomolyodva, látom örömmel mesélik egymásnak, mi történt velük tegnap óta. Jóska bácsi, kér meg engem, nézzük meg a kis disznókat, s elengedi a kezemet, ahogy elérjük az ólat. Tudja, hogy az öreg nincs bent, kint legel a tanyagyöpön, ezért van most bátorsága, ezért ilyen nagy az öröm. És amikor belül vagyunk, a kis disznók feljednek, bük-bük, vük-vük, bük-vük-bük-vük, mind a 8-an ránk fülelnek. Addig hajtja űzi őket, amíg elcsíp végre egyet, az áldozat sivalkodik, s ő győztesként nagyot nevet. Felemeli, az arcához simítja a pici fejet, milyen boldog egy csöpp ember, s a kis malac egy rémület. Majd a zajra megjelenik a kis disznók lomha anyja, csúnyán röfög és órával az ólajtót sarkig csapja. Nem visít már a kismalac, az visít ki eddig fogta, s ijegységtől mögén bújva kapaszkodik nadrágomba. A nagy disznó haragosan beszalad a kicsinyekhez, hol vagy Robi, hová tűntél, csak úgy itt hagysz, s velem mi lesz?
Ahogy Juliska néni bejött a frissen fejt gőzölgő tejjel, Robi, mint különös varázslat, azonnal a konyhában termett. Ott sürgött, forgott az asztal mellett, rakva a szűrőt a köcsögökre, mitagadás szorgalmát fokozta az odakészített pöttyös bögre. Ami jutalmul meg is lett töltve, erre várt ő, s eltűnt egy sarokban. Halladi lehetett, hogy a tej a jó étvágytól nagyokat kortyan. A tej elfogyasztása után gyorsan visszaszaladt a zsibongó udvarra, a pihenni térő állatok közé. Társait még egyszer látni akarta, mielőtt a közelgő békés este mindegyiket az ólaikba hajtja. Csúnyán kikapott tegnap a betyár, meséli az anyja, s Robit fölveszi ölébe. Képzeljék, azon csíptem rajta, hogy egy kis csirke nyakát tépte. Sírva, jajgatva így védekezett. Anyu, nekünk miért nem lehet olyan kopasz nyakú kis csirkénk, mint Juliska néninek? Köszönöm szépen. Tudnék, az anyja minden este tulajdonképpen jött érte, mert nem akart ez a gyerek hazamenni, jött érte az anyja. Azért van itt a végén, hogy fölveszi ölébe is, és ez a gyerek, ugye mi nálunk ugye több baromfi kotlóalj volt, tehát ott voltak kopasznyakú kis csirkék, de ott ő náluk oda, az a ugye egy kotlóalnyit nevelt, költetett az anyja. Azok közt nem akadt kopasznyak. Hát ugye gyereknek, ugye, akkor nekik is legyen kopasznyak, elkezdte tépni. Na, ezt ez egy kis magyarázatot, hogy... Ismét egy Kovács Péter Skorpió verse, a címe A fény. Sötét magányos úton víz az élet, csak ködbe bújik, ami szép, és nem találod meg a fényt. Nehéz a boldogságot megtalálni, sok álom foszlik szerteszét. Az út sok csalódás ígér. Csak vársz, a szemed biztatón új irányt keres. Egy jel, ami majd megmutatja, az út merre vezet. Míg élsz, mindig csak keresed a szépet, s egy csóktól felpesdül a vér, s a szíved akkor révbe ér. A fény, ami majd beragyogja szép életedet, e fény szerelmem erejével tán én lehetek. Mert én mindenhol kerestelek téged, tudtam, hogy rád találok még, hiszen csak te lehetsz enyém. Hidd el, olyan nagyon szeretlek téged, bármi bánt, messze űzöm én, bármit kérsz, mindent megtennék. Érted? Köszönöm szépen. Milyen érdekes a világ, mert pont az egyes számú címkefészek antológiát vettem a kezembe, amiben kiválasztottam egy Kelemen Zoltán írást, erre mit hoz nekem a karcsi, Kelemen Zoltán minket néz és hallgat. Köszönöm szépen, Zoltán, innen is üdvözöllek. Azzal az írással, amit itt kiválasztottam, még mielőtt megtudtam, hogy te minket hallgatsz most. Tehát Kelemen Zoltán, meggyújtom még ezt a cigit neked. Eljöttem, barátom. Megint. Lesütött szemmel, mert érzem szemrehányásod súlyát, amiért oly ritkán fordulok meg nálad. Szememre ezt nevesd, nem szeretem ezt a tájat. Nem szeretem-e kies némaságot. Még akkor sem, ha szebbnél szebb virág díszeleg az utak mentén, ontva bódító illatát az alig lengedező szélben. Még akkor sem, amikor ilyen szépen süt a nap, egy kis meleget lopva az ember szívébe, csalóka ábrándokat, hogy a tél talán el sem jön az idén. A tél, melyet oly nagyon szerettünk mind a ketten gyermekkorunkban. Emlékszel, mikor a szánkokkal a töltés oldalán versenyeztünk, kacagva, hemperegve a hófehér hóban? Szegény anyáink, mennyit szíttak bennünket, hogy csúran vizesen értünk haza. De kit érdekelt ez akkor? Vagy arra, amikor beleszaladtam a vadonatúj csizmámmal a Tiszába. Azt hiszem, születésnapom volt akkor.
Nem emlékszem pontosan. Csak arra, hogy nem mertünk hazamenni, mert az öreg kelemens szíjat hasít a hátunkból, így hát nagyanyádéknál a kemence mellett szárítkoztam. Te meg csak röhögtél, amikor nagyapád belém erőltette életem legelső pálinkáját. Még most is kiráz a hideg, amikor rá gondolok. Jól van. Neked nem hazudhatok. Amióta nagy lettem, meglopom néha a barackost. Csak egy kicsit. Az íze végett. Tudod, hogy soha nem szerettem kimagozni, meg a lekvár sem a legnagyobbik kedvencem. Rágyújtunk még egyre? Erről a cigarettáról mindig az jut az eszembe, hogy neked soha sem volt, vagy ha mégis, akkor is kértél. Látod, most is hoztam. Na, nem az a legnemesebb fajta, de nekünk megteszi ez is. Nem vagyunk mi úri gyerekek? Jó volt nekünk az eldobott cigaretta végis egykoron. Tudod, mit becsülök benned? Még az a koszos cigaretta vég első szívását is átengedted nekem. Ott, azon a helyen is. Nem szívesen emlékszem vissza azokra az időkre. Pokol volt az maga. De hát, ezt te jól tudod. Épp hogy csak megúsztuk épp bőrrel. Azután senki sem tudott megérteni bennünket. Magányunkat, nyomorunkat senki észre nem akarta venni. De mi tudtuk, igaz, mindenki lőtt golyó, mindegyik megölt ember, minden vérzősebb. Azt is, hogy új csatát kell vívnunk. Most önmagunkkal. Fel kell dolgozni valahogy ezeket a borzalmakat, és megtalálni a helyünket. Nekem talán könnyebb volt, vagy csak kitartóbb volt a környezetem velem szemben. Talán én egy járhatóbb utat választottam, de Isten a tanúm, nem tudom melyikünknek jobb most. Lehet, hogy neked volt igazad, amikor ezt az utat választottad. Ki tudja. Ilyen tájt engem még gyötörnek az emlékek. Mennem kell, barátom. A gyerekek már türelmetlenek. Tudod, hogy van ez? Felnőnek lassan, az ember meg csak csodálkozik. Észre sem veszi, és már megöregedett. Meggyújtom még ezt a cigit neked. Itt lesz a megszokott helyen, balról. A fejfádon. Megint gyerekeknek való verset olvasnék föl. Belefér az idején? Hát hogy ne férj bele. Récei Margit, még csak bevezető annyit, hogy ez talán a gyerekirodalom legszebb költeménye, azt tudom mondani. Kenyai népmese feldolgozásával írta Récei Margit, Maki. Messze-messze Afrikában, ahol mindig forró nyár van, élt egy csapat kismajom. Két nap óta nem találtak jó gyümölcsöt termő fákat, éhesek voltak nagyon. Csupa bozót, csupa kő, semmi nem volt ehető. Hozta már a szél az estét, s ők még egyre csak keresték, fáradtan a vacsorát, erdőt, rétet összejártak, s végül mégiscsak találtak egy kicsiny datolyafát. Nagy csapat és kicsi fa, kevés lesz a vacsora. Látta ezt az öreg majom, és azt mondta, ezt nem hagyom. Nem elég ez ennyinek, egy-két szemet, ha bekapunk, attól mi még jól nem lakunk, több meg nem jut senkinek. Nem magába nőtt ez itt, keressük meg a többit. Elszélettek erre-arra, ki jobbra ment, ki meg balra, és mindegyik kiabálta, találtál már? Nem találtam. Ne menj arra, én ott jártam,
Nézzük csak meg azt a fát, mind szorgalmas, mind keres, sietnek, mert este lesz. Maki közben rájött arra, hogyha ő itt letér balra, a kisfához visszajut. S mikor gyomra nagyot kordult, körülnézett, visszafordult, s azt gondolta, odafut. Felmászik majd, s jó lakik, egy szemet sem hagy nekik. Így is lett, mind-mind megette, s minki dolgát jól végezte, visszament és kiabált. Találtál már? Nem találtam. Ne menj arra, én ott jártam. Nézzük csak meg azt a fát. Itt sincs, ott sincs, arra sincs, nincs itt több gyümölcsva, nincs. Azt mondta az öreg majom, legjobb lesz a kis csapatom, most a fához visszatér, ha mind egy-egy szemet eszünk, éhen talán csak nem veszünk, mégis több a semminél. Reggel tovább keresünk, a folyón is átkelünk. Egy-két perce megpihentek, aztán gyorsan visszamentek, akkor bújt ki épp a hold, és a fénybe jaj, mit láttak, hogy ott mind körbe álltak, a kisfácska üres volt, levele sem volt neki, megtépázta valaki. Az apraja sírva fakadt, hogy az egy szem is elmaradt, a vénye meg kiabált, kiszedte le, kitehette, na de ilyet, s mind megette, hogy nem szégyelte magát, bosszút akart állni mind, s leghangosabb volt Makink. Azt mondta az öreg majom, ezt ennyibe nem hagyhatom, reggelig nem várhatunk, itt a folyó nem túl széles, könnyen ugrik, aki éhes, most kell át a csapatunk. Éhen pusztul, aki fél, fügeszagot hoz a szél. Így is lett, a partra álltak, s a holdfénynél átugráltak, csupán egy pottyan bele, Maki. Neki nem sikerült, nagyot locsant, és elmerült, teli hasa húzta le. Nyelte ám a sok vizet, s krokodil közeledett. Azt mondta az öreg majom, teheted meg, most már tudom, ennél-e még datóját, aztán csak nyújtott egy botot, s Maki azon kimászhatott, bizony szégyelte magát, és a többi, ők találtak szép nagy teli fügefákat, s mind vidáman vacsoráztak. Köszönöm szépen! Ismét egy Kovács Péter Skorpió vers, talán tényleg csak ennyi. Most még fáj, de ha harmat üli meg a szempilládat, ne szégyenkezz miatta, az egy vádirat. Ha döbbent fájdalom némítja ajkad, a szemed mondja el majd a vádakat. Nem rajtad múlt, te mindent adtál, nem rajta múlt, hogy semmit se kaptál. Oly álmokat szőttél könnyelmű lényébe, mely ott nem volt, s kipergett belőle. Ő csak játszott egy színes játékot, percnyi varázslat, neki csak ennyi volt. S szaladt is tovább, s kacagva nézte, hogy lázasan vágytál az ölelésre. Nem szól a harsona, nincs világ vége. Háborgó lelkedet nyugtasd meg végre. Tanulj hát belőle, nincs már mit tenni. Elmúlt egy szerelem, hidd el, csak ennyi. Köszönöm szépen. Most pedig a kettes antológiából. Sós Andrea, a tükör. Gyönyörű május délután volt. Akácillatot hozott a simogató szellő. Edith leparkolt a kórház előtt.
Édesanyja fekszik a belgyógyászaton. Már 2 hete, hogy bekerült. Megint rosszul lett. Pont akkor, mikor Edith nem is volt otthon, az ország másik felébe kellett utazni a vállalkozás ügyeit intézni. Terjeszkedni kell. Most lehet beindulni. Most kell minden szálat pontosan kézben tartani. Nem mindegy ez a pár hónap. Így nem is a legjobbkor jött ez a kórház sem. Most is rohanásban van. Fontos megbeszélésre várják, de ha nem jön be, akkor megint sértődés lesz. Szia, anya! Szervusz, kislányom! Egyedül vagy? Nincs is szobatársad? Ó, nem hiszem, hogy sokáig lesz így. Felvételes az osztály. Jobban vagy? Hoztam neked vizet, meg egy kis gyümölcsöt is. Van még valamire szükséged? Holnap nem tudok jönni, most is sietnem kell. Muszáj találkoznom valakivel. Fontos ember, nagy lehetőség a vállalkozásnak. Na gyere, adok puszit, majd hívlak telefonon holnap délelőtt. Jó? Persze, kicsim, menj csak. Vigyázz magadra, ne rohanj annyira. Aggódom, hogy bajod lesz. Az utolsó szavakat Edith már nem is hallotta, addigra már az autóját indította. Már csak 15 perce maradt, hogy a város másik végébe érjen. Képzeld, 3 piros lámpán is áthajtottam, de megcsináltam, odaértem. Szerencsére, úgy néz ki, meg tudtam egyezni, jövő héten kész lesz a szerződés. Hát nem nagyszerű? Ezt már késő este mesélte Edith a férjének, Péternek. De az, ügyes voltál, ünnepelhetnénk. Mondjuk, mit szólnál holnap egy ebédhez? Nem igazán szerencsés. Tudod, munkaebéd már mondtam. Akkor vacsorára meghívhatom az én tüneményes feleségemet? Az nagyon jó lenne. De? Nem emlékszel? Krisbacherék hívtak meg bennünket. Pompás este lesz. Ne fintorogj, hasznunk lesz belőle, hidd el. Ha te mondod. Édesanyád hogy van? Jó, hogy eszembe juttattad. Megkérhetlek, hogy holnap délután bemenj hozzá, én sehogy se érek oda. Persze, ráérek. Nem jössz lefeküdni? Várj csak, kedvet csinálok hozzá. Ölelte át asszonyát Péter, gyengéden megcsókolta, közben puhán, értőn, kezei barangolásba kezdtek Edith csodás testén. Péter, drága, várj csak, mindjárt jövök, de ezt még meg kell írnom. Ígérem, sietek hozzád. Péter hiába várta. Elaludt, mire Edith csendben, valamikor hajnali 3 körül mellé bújt a hatalmas ágyba. Egy későbbi május este, ami nem sokat ígért, de még többet adott, Edith csak ült a fotelben. Ha tehetné, visszaforgatná az időt egészen addig a 10 évvel ezelőtti májusi napig, akkor kezdődött ez az egész őrület. Elindult a lavina, és csak sodorta magával, elpusztítva minden dolgot maga körül, amiért érdemes élni. Ráadásul nem is vette észre, mintha valami kiradírozta volna a szívéből azokat a mozzanatokat, amik nem illettek bele az üzletasszony életébe. Pedig biztos jelek voltak, amik figyelmeztetni akarták, de nem volt hajlandó észrevenni őket egészen a mai estéig. Egy partira volt hivatalos, fontos emberekkel találkozhatna ott. Nagyon készült rá. Indulás előtt még egyszer belenézett a nagy tükörbe, látta ruhája, frizurája, sminkje tökéletes. Mégis úgy érezte, valami nincs rendben. Nem értette, mi lehet az, ami ennyire zavarja, de tudta, addig nem indul, amíg nem biztos magában. Hosszasan állt a tükör előtt. Valami nem engedte mozdulni. Olyan érzése volt, mintha megbabonázták volna. Néznie kellett a saját arcát. Hirtelen rájött, mi hiányzik. A fény. Hiányzik a fény a szeméből, és a gödröcskék is eltűntek az arcáról, ami minden mosolyát kísérte. Vajon mikor történhetett? Kérdésére senki nem felelhetett, hiszen egyedül élt a házban. Az első könycsepp ekkor indult útnak, s követte a többi. Istenem! Mikor sírtam utoljára? Zokogta a csendbe. Bizony már rég nem engedte meg magának a könnyeket. Édesanyja búcsúztatásán sem sírt, s még titokban büszke is volt magára, hogy milyen fegyelmezett. Temetés után üzleti tárgyalásra sietett.
már 6 éve ennek. Akkor sem sírt, mikor Péter elhagyta. Nem bírta tovább ezt az életformát, azt, hogy alig látja a feleségét. Editnek soha nincs ideje kettőjükre, s nem értette, mi a baj, hiszen van még idejük. Úgy gondolta, ráér még az anyaságra. Most első az, hogy megteremtsék hozzá az egzisztenciát. Férje utolsó mondatait sem értette. A nagy egzisztencia teremtésed közben végig száguldasz az életeden, és nem tudod élvezni egyetlen pillanatát sem. Gondolkodj el kicsit, ne tedd tönkre magad. Most már értette, miről beszélt. Lassan eszébe jutott minden. A befejezetlen esték, a hiába tett ígéretek, a halogatások, a simogatás nélküli gyors együttlétek. Írtózatosan fájni kezdtek az emlékek, a meg nem élt pillanatok, az el nem sírt könnyek, az elveszített mosolyok. Nem tudta, mihez kezdjen, csak azt érezte, nagyon, nagyon fáradt. Letusolt, puha fürdőlepedője ölelésében az ágyára dőlt, hamarosan el is aludt. Reggel úgy 8 körül csörgött a telefonja, kikapcsolta, s aludt tovább. Még enni sem kelt fel. Nem érezte az éhséget. Egy teljes napot, s a rákövetkező éjszakát is végig aludta. Madarak énekeltek hívogató, mikor ébredt. Kiment a teraszra, és figyelte a hajnalt. Letisztultak valamennyire benne a gondolatok, és már biztos volt benne, változtatnia kell, ha élni akar. Fogta a nagy noteszét, és sorba jegyezte a tennivalóit, amiket pontosan véghez kell vinnie ahhoz, hogy új életet kezdjen. Tudta, hogy nem lesz könnyű. Mégis megkönnyebbült mosolyjal dőlt hátra, és adta át magát az ébredő természet gyönyörű látványának. Józsi bácsi? Hát én nem tudok már. Hát vannak itt antológiák, vagy könyvek. Tessék. Nem. Valamit. Ezt meg akarom nézni. Jó, ezt akkor parancsolj. Ebben benne volt az alkotók ismertetése. Egy képe. Az elsőben. Képe is. Igen. Hát én ezt hiányoltam a mostani antológiákból. Jó, köszönöm szépen. Nem tudom. Nem tudom ki. Ó, szuper. Na, ennyi nézőnk van. Akkor Zsóka. Na, én miért nincs itt? Jeremy Jones, elképzeltem. Elképzeltem az égig érő csendben, hogy mennyi minden lenne együtt jó. Ujjongani, hogy hulljon még a hó. És belenevetni az életbe ketten, mindezt persze én csak elképzeltem. Elképzeltem, ahogy felrobban az ég, és madárdal hullik hajadban újra szét. A sok apró színes virágszirommal persze elképzeltem csak, s most nem tudom, hogy hol van. Elképzeltem, ahogy a meleg este jő, és hozzám bújsz majd szépen, ha itt a jó idő, hogy testedben oldódjon fel a fáradt testem. Igaz, mindezt én csak elképzeltem. És elképzeltem, ahogy a csendes őszi tó zöldes kékje szemedben újra látható. Hát elképzeltem mindezt, hisz nem volt olyan rég. Látod, ugye kedves, elképzellek még. Köszönöm. Hát akkor folytatom az antológiákból való felolvasást. Akkor most a 3-asból választottam egy Tárnok Mihály verset. Tárnok Mihály, hogy megírjalak. Hogy megírjalak, fogtam a tollam. Egyedül voltam. Jó leső melegség hullámzott bennem. Szavakat kerestem. Ó, szép magyarom, gyönyörű szavak. Mi mindenhez hasonlítottalak, sápadtól a harsány frivolig, fehértől a pirosig. Mind jöttek, lettek volna te, de szegényesnek tűnt a külleme. És akkor, mint halk suttogás,
belém nyilat valami más. Egy szó, mit öltek már sokan. Szeretlek, nyíltam boldogan. Tudtam, hogy ennél szebbet nem lelek. Végeztem volna így a versemet. Lefelébredtél. Hát te mit csinálsz? És piros volt, piros a szád, mit vadvágyjal csókoltam össze, s belém íródtál mindörökre. Józsi bácsi? Cinkefészek 2009-es antológiájából Pap Judit álomvízió. Álmomban holdbéli tájon járok, fát, virágot sehol sem látok. Megyek vele kézen fogva, majd átkarolja vállam, aztán csak én megyek, nem fogja senki a kezem, nem karolja a vállam. Most feltűnik egy pont a távolban, igen, ő az a barátom. Megy vele valaki kézen fogva, majd átkarolja a vállát, aztán eltűnnek a láthatáron. Kiáltanék, de hang nem jön ki a számon. Miért hagyott itt, kivel ment el és miért? Ezt kérhetném számon. Felébredek, két karjába vagyok, hazudnak az álmok, valótlanok. Vagy az álom a valóság, s magamnak hazudok. Köszönöm. Ismét egy Jeremy Jones vers, ha lehettél volna. Ha lehetett volna régen egy ilyen nő velem, eltűnt volna végleg minden embertelen. Minden rossz utamból, lelkem a semmiből is a lelkedhez hajol. Ha lehetett volna, hogy akkor fogd a kezem, mikor minden szétszakadt len a mélyben nekem. És nem volt idő többé boldog új csodára, mert én sem voltam több, csak rongy, lecsurgó pára. Amit fel sem töröltek a kocsma asztaláról, ha lehettél volna, ha lettél volna bárhol. Ha lehetett volna, hogy hűsítsd a homlokom, mikor a láztól égve egy újabb ablakon cipeltem át testem és csodás álmaimat, ha ott lettél volna, hogy álmodd a titkokat. Ha lehettél volna, de látom kacsint szemed. Ne süllyedjek oda, hol még nincsen neved. Mert most már mindent lehet, most már mindent szeret. Csak hallgatok és nézlek, még megremeg a kezed, még lelkedből a lelkem morzsákat csipeget. Ne mozdulj, maradj, megfest a képzelet. Ha lehettél volna, ha lettem volna neked. Köszönöm. Akkor folytatom az antológiákat, a 4-es számú antológia. Sárkány Sándor, az legyél nekem. Te az legyél nekem, ki fogod a kezem, ha kell. Ki elengedni ismered, ha érzed, hogy engedni kell. Te legyél az nekem, ki szólsz hozzám, ha szólni kell. Vagy hallgatásoddal vezess, ha hangod már nem érhet el. Legyél majd az nekem, ki ölbe vesz, ha fáradok, ki vigasztal, ha csüggedek, ki inni ad, ha szomjazok. Te maradj majd nekem, ki látta, honnan indulok, ki ért, ha néha tévedek, és tudja, hogy hová jutok. Te legyél az Istenem, bocsásd meg, ha vétkezem, s ha megtisztulva érkezem, a mennyben is te légy velem. Jani? Józsi bácsi? Hát, igen.
ennyi vidám vers után egy szomorú ebből a 2002 évi szép, az év versei antológiából. Péntek Imre távolodóhoz. Uram, uram, tovább ne távolodj már, mert nyújtózom földi teremtményed, teljes erőmből, hát ha elérlek, s nem tudok messzebb lábnyomodnál, nem jutok messzebb lábnyomodnál, melyben dereng egy drága foszlány, végtelenből szakítva végest, talán értem rejtőzködésed, hisz nyilvánvaló vagy bármely valónál. Nem rakom gondom senkiéhez, imák helyett a magamét mondom, ha ott vagyok a legvégső ponton. Te máskülönben hallgatok rád, s összerakom belülről orcád, hidd el, nekem bőven elég ez. Köszönöm. És akkor most egy kis antológiával folytatnám én is, Babosné Nagy Zsuzsanna egyik versét, az a címe Ékességem. Igaz gyöngyöt találtam, habár nem is haláztam, felfűztem csak magamnak. Igaz, gyöngy a nevetésed, selyemfényű melegséged, simogató gyengétséged. Gondolatod szabadsága, kristályoknak tisztasága, két szemed csillogása. Sóhajodnak apró ránca, büszkeségem ne továbbja, vágyaimnak örömtánca. Ölelésed forró násza, titkos álmom sóvárgása, gyönyörpatok csobogása. Ékszer minden mosolyod, mit kalárisként hordozok, szívemben van otthonod. Nálad létem puszta volta, kétségemet gúzsba fonta, feloldódom két karodban. Igaz gyöngyöt találtam, habár nem is haláztam. Összefűz aranyszálam. Köszönöm szépen. 5. antológia. Bajusz József, borulátó jövendőlés. Most látni csak, hogy mennyire hiányoznak ők, a földet művelő parasztok, a csodatevők. Amikor az onnan elüldözöttből is úr lehetett, s ma kényelmes munkával keresi a kenyeret. De meddig? Mert ez egy folyamat, egy tervezet, mely országunk eladósításához vezet. Hogy kivessék a földet is a lábunk alól, erről már döntöttek rajtunk kívül, valahol. S te is, sok-sok városi társaddal együtt, akiket a bűvész mutatvány szintén legyűrt, visszamehetsz majd őseid birtokára, ahová már nem kell nyakkendő, aktatáska. Ott már robotoló béresre lesz szükség. Nyugodj meg! Abban is lesz gyönyörűség. Ahogy mondják, a munka nemesít, felemel. Meg aztán valamiből neked is élni kell. Józsi bácsi? Nem. Vigyétek a vonalat tovább. Én most... Bartolovics Zoltán, szeretném. Szeretném, ha fű lehetnék, rajtam topogna a lábad, és ha messzi útra mennél, én még hajolnék utánad. Szeretném, ha vesző lennék, erős törzsén nőnék nálad, földre rogyó ágaimról almák utánad nyúlnának. Szeretnék én alma lenni, feléd barnulna a száram, s mert éhesnek nem jó lenni, arcodon a pirt formáljam. Szeretnék a szárnyad lenni, megmutatnám a világot, és amikor nem lát senki, dallal csak reád vigyázok. Szeretnék a dalod lenni, lelkednek legszebb zenéje, és amikor nem bánt semmi, táncba hívhatnálak érte.
Szeretném, ha tükröd lennék, bennem vehesd magad észre, szemed bogarába lépnék, nagyon szeretnélek érte. Köszönöm szépen. Akkor most ismét az ötös antológiából egy régi vers. Saját. Várkonyi Judit, szívdobbanásaim. Poharam vagy, ha inni vágyom, ételem is, ha megéhezem. Nincs a földön, más e világon, ki enyhíthetné képzeletem. Most is hallom halk kedves szavad, forró ölelésedre vágyom. Hiányod folyton velem marad, még enyhet ad megváltó álmom. Bársony puha nesszejű az est, lelkemen bánat inge szorít, gyenge és rég elhasznált a test, képzelet kék virága borít. Szívem össze-vissza kalapál, melkasomban szúró fájdalom, egyszer megérem-e talán, hogy karat közt ébreszt hajnalom. Én uzán közel állnak ezek a szegény, nyomorgó emberekről szóló versek, akik sokszor önhibájukon kívül lesznek, kerülnek ilyen szegényes helyzetbe. Úgyhogy nem úszod meg, Judit, hogy ne vágjak vissza. Várkonyi Judit, szürke házak közt, szürke romos házak és rideg falak, nyomorgó testek kopott ajtók mögött, Damoklész karja suhint fejük fölött, köröttük szegénység kesejű matat. Itallal tompított sebek fakadnak, elfecsérelt létek hívó sírgödör, maszatos kisgyermekkel anyja pöröl, jövője bőrére most iszogatnak. Szétszórt rongyok közt felzapált életek, s uzsorások szívják egyre véretek, kamatért, mikor kenyérre sem telik. Karmájukban örökölt vérerek viszik tovább a nyomorult géneket, s mind Isten kegyelmében reménykedik. Köszönöm szépen. Sárkány Sándor, rózsaszirom. Csak fekszel az ágyban, és vágyod, hogy szóljak. Vagy föléd hajoljak, mint víz fölé boruló fűz, mely nyugalmával gondot űz. Felettetnék múltat és holnapot, de nyugalmat hazudni nem tudok. És hangomban sincsen már tűz, mert léted minden tüzet ellopott, hogy kopott tested és homlokod lázs rózsákkal lepje el. S az értelem már nem figyel, már csak a szív, ami számít, és szétfoszlik minden, mi ámít. Elhódít tőlem a végtelen, csak lelkedet hadd érjem el. Lázas szemed rám emeled, látsz még, vagy csak képzeled? Még arcodon mosoly surran, könnyem a párnádra csurran. És nem tudom, csak gondolom, te néha messze jársz, nagyon. Tested élettől betelve, nyugalom tengerén lebeg, tegnapi virág az asztalon, hová tűnt illata, nem tudom. Abroszon virít egy rózsaszirom, nincs szívem kidobni, ott hagyom. Vérszínű drága kis rózsaszirom, akkor sem beszélsz, ha úgy akarom. Bágyadó társaid majd utolérnek, lehullott, elárult rózsaszirom. Köszönöm szépen! Szintén az Origóház gondozásában jelent meg Prayernek a Két világ közt című kötete. Ebből szeretném az Álmod partján című verset felolvasni. Rengőlom diadémia glória tüzet pöfög, hamuhulló bársony a bokrok árnyai fölött. És ahogy arcodat festi az őszi kötszitálás,
úgy folyatja színre színt, fakó lélek szorongás. Ébred a hold. Szígyenge álmod rebegő fényét fáros szem dadogja el, hol érzelmet tengerét roncshajód ússza, de fényedre fény nem felel. Csak dombok közt villan meg szemem tükre, árnya, mely tutajt bont habok közé, hogy fövenyre élesztve többé ne váljon köddé mágiád, a mennyei jel. Tudod, hogy nekem a hatost. Na, Józsi bácsi? Ez mind a kettő a ti együtt. Nem baj. Odaadom. Tessék, olvass el még valamit, Józsi bácsi. Nem. Nem? Nem tudok már, nem. Nem akarsz? Hát nem. Jó, nincs az ember fölkészülve. Ezeket a verseket el kellene többször olvasni. Zsolcai Liza csókolt fel a könnyem. Látod, édes, milyen veszélyes, szunnyadó parázssal játszani? Fellobban, s hosszú idő óta égetnek hamuvá lángjai. Szenvedek benne, stűröm egyre, hogy mély sebet marjon lelkemen. Hozzád bújva, szívem kigyúlva, oly régen szeretlek, kedvesem. Enyhítsd gondom, engedd, hogy arcom felhői mögött a fény legyen. Érezd, hogy égek, s arra kérlek, sebemre gyógyír, te légy nekem. Könnyem kútja, életem útja, rövidül, s lassantán véget ér. Kárpótolj, kérlek, hogy ne sírjak a már elmulasztott évekért. Szeress boldogan, ez az álmom, ölelj magadhoz, én engedem. Feledni és pihenni vágyom, izmosan feszülő melledem. Csókolt könnyem, ne engedd könnyen, hogy elvegyem tőled bárki is. Küzdjél értem, s akkor megérte, ha éveket kellett várni is. Köszönöm szépen. És akkor most a hatos antológiából egy saját vers ismét. Várkonyi Judit, porba hult remények. Azt reméltem, ha küldelek sem mennél, csak szorítanál karodban marasztva, s minden helyzetben engem követelnél, fényességen bírnád, atlaszként tartva. Abban bíztam, tán szerelmed a kenyér, megetetnél, ha étvágyam elhagyna. Égő arcomon gyengéd, puha tenyér, s csókod a hűs víz vértelen ajkamra. Hitem csendben hallgat most veled együtt, félénk érzés odaben némán vacog. Alig pislákol már a szerelem tűz, ilyetten bújnak sarokba angyalok. Jaj, még sincs semmi, mi mellőled elűz, mivel nélküled csak a semmi vagyok. Akkor most jöjjön egy haiku Lénárd József írásából, Hajlik a türelem. Felkuszok hozzád növekvő ölelésben napsugarával, hajló türelem, mint szőlővesző íve kezet kezemben. Tüskés a vesző. A veríték már vérző szerelmi ének. Megsimogatom adott ajándékodat, ahogy eltéped. Sokat tanultam, bár akár, mikor elért nyugodtan tűrtem, s elhittem. A könyv üzenetéből erős kell lennem. Ahogy a labda elgurult, úgy szaladtak a kedves percek, szakadt rony marad mindenütt, nagyot estem, de még felállok. S ha te azt hiszed, mellettem azért kell állj, s azért kell szeres, hogy a van élet, nehogy ne legyen, tévedsz, rettenetesen. Kapcsolatunknak ez a borzalmas súlya ma földbe bever. Minden szégyelsz, s unsz. És hogy ezt ne érezzem, szerelmet hazudsz. Áldj meg, Istenem, akkor is, ha mesztelen a meghajlásom. Én kőbevésve vagyok itt, de szívedben ott halálodik. Köszönöm szépen. Nagyon-nagyon szép volt ez a vers. És most ismét a hatodik antológiából, Domokos Edit, Imádság. Jézusom, nézd rám, könyörögve kérlek, itt vagyok, szánd meg szenvedő testvéred.
miértünk áldoztad régbecses véred, mentsd meg, ó, tedd meg, e vergődő lelket. Bűnöm, mint a tenger, mégis arra kérlek, hangozzék el újra a szívből jött ígéret. Bűneim bocsásd meg, s oldozz fel engem, engedd, hogy tegyem, mit meg kell tennem. Fogadja szívedbe, de kérlek, ne csak engem, minden élőlényt, hisz minnek kell kegyelem. Légy áldott, te mindvégig, míg világ a világ, fogadd el hálámul egy csekély kis imád. Józsi bácsi? Én nem tudok már. Zsóka? Keresek, jó? Jó. Akkor addig én mondok egyet, és akkor te majd utána, jó? Aha, jó. Tárnok Mihály, búcsú csókom. Hagyd meg emlékeződnek. Habár lassan tudom, hogy alkonyodik, hagyd meg féltőnek, szeretőnek, ki még most is rólad álmodik. A világ búcsút intett nekem, sok értelmét, szépét veszni látom. Elhidegültél, rossz asszonyom, mindezt mégis én megbocsátom. Hagyd meg engem trubadúrodnak, ki dallamot búg a semmibe, s káosz útvesztőjébe mered, alkonyt vár, hogy versem elvigye. Hozzád a szó, a rímek szépe, téged idéz egy hulló levél. Szép nyaramnak, őszömnek vége, a múlásod is szeretem én. Ha halkulok, ha elakadok, s mankónjáról lesz a képzelet, nézz az égre, egy csillagfényben búcsú csókot küldök majd neked. Fazekas Miklós, találkozás. Lassan, fejed lehajtva, sétálva érkezel. Már látlak, de két karommal még nem érlek el. Állj meg, maradj még, perdülj egy lassú táncban, látni akarlak. Most így, ahogyan vagy, a kék ruhádban. Csak nagyon lassan érintelek, szíved reszket, könnyeket ont két szemed, s amint a szerelmes testek éhesen egymásnak esnek. Langy mellett patakok árja könnyek, szerelmünk gyöngyszemei hullnak a kék ruhára. Arcom gyönyörű hajadba furva kérlek, ne, még hadd maradjon a ruha, még hadd forduljak veled egy táncot, az első táncot, s aztán majd levetve minden más, most kezdődik el köztünk a végső, az utolsó, a tényleg felvonás. Köszönöm szépen. Józsi bácsi? Hát, tőlem vannak még ebbe az antológiába ilyen rövid kis versek, ami a szőlőhegyi birtokomon, hogy így mondjam, vagy rabgazdaságom, mert már így is neveztem, ért élmények alapján születtek. Védekező élet. A faház oldalán piros futórózsa, most kezdett el nyílni, kis lángokat szórva. Tüskés ágai közt rigók raktak fészket, kóbormacskák ellen védekező élet. Védekező élet, s mégis milyen bátor, néhány lépésnyire a cseresznye fától. Köszönöm szépen. Tudjuk, hogy a rigónak ugye a cseresznye a fő elede, tehát védekezik a kóp, de azért közel a cseresznye fához, de hát bátorság is van benne. Antal Adrien, Vörös rózsák. Legelső nyaramhoz gyakran visszatérek, házfalon felfutó rózsákat idézek. Szűk markú idő sem szeghet nekem gátat, emlékem sebesen, kortalanul járhat. Egy pillanat kell, csak már is célba érek, nagyszülői házhoz, örök menedékhez. Karonülő vagyok, mama tart ölében, előre mutatva arra kér,
hogy nézzem. Nem tudhattam akkor, mi az, amit látok. Nem ismertem addig semmilyen virágot. Nem tudtam, hogy a színeket elnevezték, sem azt, hogy minden színt befednek az esték. Meghatottan néztem, ámulva csodáltam, minden gyönyörűség ott volt e virágban. Kis szívem kalapált, a lelkem ujjongott, sosem láttam ennél lenyűgözőbb dolgot. Még közelebb menni, maradni akartam, magamhoz ölelni mindazt, amit kaptam, de nem lehetett, mert a tövisek szúrnak. Mama féltett attól, hogy közéjük nyúljak. 53 nyarat azóta megéltem, mégis ez maradt a legszebb emlékképem. A vörös rózsát talán ezért imádom, s lehunyom szemem, ha szeretetre vágyom. Köszönöm. Várkonyi Judit versekre hangolva. Versekre hangol szürkület homálya. Apró szivárvány gondolatom színez, melynek szárnyain eljutok bárkihez, fehér falakon képzeletnek árnya. A télesti tűnődés diszkrét bája, hogy a sorok tolulnak tülekedve, arcomra borút vagy félmosolyt festve, s ilyenkor teljesülhet szívem vágya. Hiszem, majd szép múzsám ajka is örül, ha tűnődés szikra lelkébe merül, s mélyre rejtett emlékfoszlányt hoz elő. Merengve a lét gyors léptű múlásán, s egy megkövölt régi fosszílián, melyet nem fed be sem por, sem az idő. Kovács Péter, Skorpió, nekem nem kell fénykép. Nekem nem kell fénykép rólad. Nem kell a megfagyott pillanat. Agyam apró sejtjeiben ott vagy. Téged őriz minden gondolat. Nekem nem kell fénykép rólad. Csak behunyom a szemem, és látom, ahogy aranyló hajad meglebben, s a szépség villan meg a szemüveg keretben. Nekem nem kell fénykép rólad, mert minden egyedül létemben ott vagy. Előjössz, s leülsz egy gondolatágra, lógázod lábad kedvesen, s kúnyosan mosolyogsz rá minden hibámra. Nekem nem kell fénykép rólad, hiszen, mint számítógépi vírus, minden idegsejtemhez hozzásimolsz. Te vagy minden lefutó üzenet kezdőbetűje, te vagy a kezdet és a vég igazi ígérete. Nekem nem kell fénykép rólad, csak gondolok rá és látlak. Látom, ahogy alszol, gyönyörű a kép. Láttál már talán pihenő hópihét. S reggel, mikor kinyílik a szemed, tudom biztosan, milyen lehet. A búzavirág nyit így a világra halványkék színeket. Magam előtt látom nyújtózó testedet, ahogy a tükrök visszaverik ébredő szivárványfényedet. Nekem nem kell fénykép, hogy lássam, ahogy ágyadból kilépsz, picit még álmosan, s átérzem mélyen takaród bánatát, mert fél napig tested nem ölelheti át. Nem kell fénykép rólad. Nem őrzök zsebemben összegyűrt reményt. Itt kavarogsz mindenhol bennem, mint éterben a zenék. És ha a pupillámon megtörik majd a fény, bomló sejtjeimben akkor is ott lapoz majd gyönyörű mosolyod, s keresi kitartón, hogy én hol vagyok. Szóltál. Tessék. Nem. Te jössz. Mert a mikrofont akkor... Csak nyugodtan. Nem kell mikrofon, itt van. Úgy van megcsinálva. Na de nem. Ez messze van. Nem baj, beszélj nyugodtan. Úgy van megcsinálva, hogy... Hallatszik. Hát nyugodtan mondja csak. Én már kimerültem, úgyhogy nem tudok. Dénagy László, fel nem vett örökség. Mostohám a bolond múlt, hála nemrég, hogy kimúlt. Örökségül mit hagyott? Kétséget, s bús holnapot, nyűt ruhát, lyukas zsebet, s bekötetlen nyílt sebet. Nem vagyok én esztelen, hogy rongyait felvegyem. Ha nem lesz, mit felvegyek, inkább mesztelen legyek. Rongyod inkább ledobom, és a sárba taposom. Temetődbe nem járok, feltámadást sem várok.
Meghaltál, hát meghaltál, eleget sanyargattál. Mostantól szabad vagyok, s azt teszem, mit akarok. Megváltónkra hallgatok, tőle mindent megkapok. Gyógyírt, ő ad sebemre, új ruhát személyemre, hitet ad és friss erőt, fest elém színes jövőt. Bölcsességét rám nyitja, s életem gazdagítja. És én ezért mit adok? Mában lelkes holnapot. Neki mindent megteszek, hisz öröm, hogy élhetek. Köszönöm szépen. Zoli? Már föl vagyok. Bartolovics Zoltán. Álomlép. Hogy alkothatnék szavakból képet? Sem ceruzám, sem festékem nincsen. Papír fölé görnyedek, és félek bezárt ajtókilincsen. Mit kancsolítva ellopok mástól, megverve, és tőlem lop az élet. Penészes szóvirágokat mázol idebent egy kísértet. Tán jobb is, hogy rab vagyok önmagam, a horizont szemem sarkáig él. Meg aztán eltakarja őszhajam, nem süt be a holdfivér. Hogy vízna gondom, hol ül meg hamar, mely asztalomnál kövéré hízik, azt nem tudom. Szívemen ő a var, ki csak magában bízik. És mégis, éri szemre fényvetül, mit pislákoltat az álmos gyertya, és fájdalmamra álom szenderül, nem ér el a rossz pletyka. Hajóra szállva vitorlát bontok, hajamat szőkére festi a nap, szálló ráját csoportja hagy foltot vizek hulláma alatt. Míg éjhonol komor szobán felett, sirályuk lengi kósza álmomat, szemem a kék végtelenbe mered, felhő felhőbe tolat. Oly forró a lég, s a vízipára apró bogarak seregét szűri. A permetnek rámeső aránya pirult arcomat hűti. Se domb, se hegység nem állja utam. Nincsenek köröttem pogány hadak. Egy távoli déli báb átcsuhan. Szirén éneke kacag. A nappal már ajtómon dörömből. Ismét elhalkul idebent a szó, s a konok valóság földbe döngöl, nem visz feléd a hajó. Jó. Ismét egy saját képzelt erdők közt. Szelíd alkonyatban árnyakból szövök testetlen, retinámba vésett képet. Ibolya szincs ékék fellegek között felbukkanó, sejem puha kelméket. Leomló redők közt keresem mohón, boldogságom maradék kis foszlányát, s rálelve köpönyegembe bújtatom, védangyalomnak pehelykönnyű szárnyát. Esti pillanatom őrzöm, ritka kincs. A mennyei dallamok szólam a szép, zord magánzárkában kattan a bilincs. A gondolat szabadságot adva lép, majd tárulnak bezárt ablakok sorra, s álmodom, takarom magamra vonva. Domokos Edit, a víz mély. Ritka háló jött kezembe, átesik rajta a hal és a gondolat. Semmi nem jut már eszembe. A víz mély, és a part szalad. Meddig kell tűrni nyalva sebeket? Vér, vár még rám számos feladat. Nehezen bírom a súlyos terheket, a víz mély, és a part szalad. Fel kéne adnom, de gyáva az ember. Húz mögé köré és sötét falat. Bánatban sem élni, sem halni nem mer. A víz mély, és a part szalad. Merengek némán, a bánatom kinőtt,
Nézem, hogy a csónak hogy halad. Valahol kikötök, csak húzom az időt, a víz mély, és a part szalad. Köszönöm. Hát mivel, hogy nem készültem, és csak most érkeztem, de én csak saját verssel tudok most hirtelen előrukkolni. Szubróza. Nem szeretem az évfordulókat. Nem tudom, mi szalad el, s mi marad. Mint amikor a friss virág kókad, pedig csak most szakadt el a földtől. Ha egyet lépek, nem nézek hátra. Mikor a szerelem meg nem tagad, én leszek majd a pillangó bábja. Ugyan, senki se álmodjon többről. Bár pókfonára tapad az idő, és benne visít a korbácsolt szél, elkopik ruhám, lábamon cipő, arcomon szomorkás ráncos ellér. Se házam, se hazám, se szeretőm, szobában árvánul a bársony szék. Már nincs, aki felhúzza a redőnyt, csak sötétben hunyorog a szemhéj. Egy újabb körön való átesés, egy küszöbön hezitáló alak. Sárga, kék, piros fényekből kevés összeillő kis mozaik darab. Tán a nap mi szívembe kancsalít, és leomoltatná a sok falat, lendíteni két világ közt, akit nem nyert még el a szomorú patak. Van ilyen, tudom, olvastam róla, hisz versek zengik örök himnuszát. Soréban egy ócska kis óda kopottan, unva koppantja magát. Valami diadém, meg rengőlomb, fáros szem, ami nem talál munkát, hajótlan parti tüzek, s a mennybolt alatt fővenyen sétáló barát. Szóval, újabb év, újabb évtized, már a fáradt beszéd hang az ima. A kiömlő égre békét viszek, s dolgaimnak sehol sincsen nyoma. De várok még, lelkem lángot lehel, a szerelem nem matematika, hisz az egyszer egyre is ráfelel, a szívnek csak is a szív ahona. Te jössz. Várkonyi Judit, apokalipszis. Csak ha látsz, a szerelem akkor élő, íriszett pócér, csupaszra vetkezett, s belém zuhansz, mint öngyilkos merénylő, aki ikertornyokkal szeretkezett. Tengered ringat, vize messze kéklő, Atlantis mélye vajon mit rejteget? Óvott szíved rabul ejtette ékkő, mely egyedül számodra teremtetett? Számüzetésbe mennél, hogy elmaradj, vagy kötözi karmánk színarany fonál? Oldás, kötés, apokalipszis halad, s a négy ló, imádat, vágy, hiány, vonzás, mind őrült vágtában vesztébe szalad, s együtt nyel el ez az összetartozás. Pap Judit, a bohóc. Voltál már cirkuszban? Láttad a bohócot? Jót nevettél rajta, s figyelted a kócot, mit fején viselt hajgyanát. Parókás vagy kopasz? Egyaránt komikus, logikus, mindenki nevet. Cipőjében botladozik, nadrágja csupa folt. A bohóság bizony szakma. Ügyesen úgy összerakva, hogy mi vidámság a színen, a bohóc tulajdonképpen játszik, s vidámnak csupán látszik. Mind bohócok vagyunk, égnek áll a hajunk, vagy kopaszok vagyunk, egyre megy. Lényeg, hogy szeretnénk vidámnak látszani, a körülöttünk élőkkel játszani, ezért állarcot öltünk, ne lássák igazi énünk, mert félünk, az nem olyan vidám.
Köszönöm. Akkor még egy utolsót tőlem. Lehettem volna. Földrengéssel születtem-e földre? Hittem, hogy többet adhatok. Gyöngymorzsoló kápolnám a tükre. Akik belenéztek, mind vakok. Kopoltyúval lélegzik ki, várja a nap, majd csak őrá ragyog. Szélalomf a gerincemnek rügye. Nyakamon kötél, lásd, ki vagyok. Jel annak, aki eltévedni kész. Füst annak, akit szélereszt. Horpat hordó vízhangja a zajban, káromlás egyszerre és kereszt. Vérbefagyott, alvadt szóban ülök, nem nyílik ajtó verandán. Aki szívéhez ölel a bajban, őt én sohasem hagyom bambán. Bábelre tartok Kongó harangkor, bennem bolyong a mennyország. Élő glória tüske fejemen, tővég nyomja belém gonoszát. Koszorút von esténként az alkony, ahol tréfál, játszik velem. Rémülök. Vonyító kutyák között dögszagú dühök a szerelem. Kovács Péter, egyszer, egyszer, sóhajts egy nagyot. Hújd be a szemed, legyen könnyelmű a lelked. Gondold, hogy talán megteheted. Ne riasszon erkölcs, bűntudat és korlát. Az egészet, mint egy álmot, éld át. Kóstolj meg, mint tetted már másokkal párszor talán, s hogy nem jött be, mégsem bánod igazán. Csak rovás lett életed falán. Velem lehet mégis sikerül egy véges dallamot eldúdolni, s a dal végére tán kiderül, érdemes volt-e rám gondolni. Lehet csak emlék lesz ez is, egy múló varázslat. Addig gondjainkra angyalok vigyáznak. Én megteszek mindent, hogy el ne feledd, csak egyszer engedd meg, könnyelműen, hogy megszelídítselek. Tárnok Mihály, jaj te! Ha többet adsz, belehalok. Ha kevesebbet, akkor is. Mi nőből vagy te szép tökély, ki ennyire megrészegít? Elmesélném a felleget, s mi vörösre fest a napot. A nyugtató álmodozást, a búcsúzó alkonyatot. De te, te háborgó tenger, sistergő villám, vadvihar, csókjaiddal elvarázsolsz, s e partalanság felkavar. Hullámvölgyön, hullámcsúcson száguldok veled, csak veled, s ha látják, hogyan szeretlek, elsimolnak a tengerek. Megnyugvón egymásba nézünk, egy lagunát kínálok én. Elmondom majd egyszer, könnye, miért csillan gyönyörű szemén.